Salgótarján közelében a Kőrösi Csoma Sándor Emlékpark területén áll a buddhista békesztjúpa, melyet 1992-ben a Dalai Láma szentelt fel. Az emlékparkban egy pavilon Kőrösi Csoma Sándor életútját is bemutatja. Ezeket mutatom meg nektek ma. De nézzük, ki volt Kőrösi Csoma Sándor. Ő egy 19. századi magyar kutató és tudós volt, aki elindult gyalog Ázsiába, hogy felfedezze a magyarok eredetét, és évekig élt a Himalája térségében, és együtt dolgozott a szerzetesekkel, és együtt élt velük. Még arról is híres volt, hogy az angol-tibeti szótárat ő fordította le, szóval ő készítette el az elsőt. Miközben ott élt, rettentően nagy hatással volt rá a buddhizmus, és annak ellenére, hogy nem lett buddhista, hatalmas nagy befolyásolta az életét és a gondolkodásmódját. És itt láthatjuk a Kőrösi Csoma Sándor sztjúpáját. Kolostorokban élt és dolgozott, miután eljutott Ázsiába. Kívánság teljesítő, szeretett gyerekek! A buddhizmusról nem szakértőként beszélek, ide is csak a kíváncsiság hozott. Az elhangzó információk saját utazásaim és meglátogatott országok tapasztalataiból származnak. Egy hónapja voltam Afganisztánban, ahol a jelen hatalom egyik legfontosabb dolga az volt, hogy a buddhákat felrobbantsák. Szóval minden nemű jelet eltüntessenek arra vonatkozóan, hogy más vallás is létezik a világon. 4 füstölőt veszünk, és bedobjuk annak megfelelő értékű adományt, aztán itt a füstölőházban pedig meggyújtjuk. Egész pontosabban Tibor gyújtja meg. Hogy gyújtasz? Ez itt például teljesen olyan, vagyis ez a buddha, ez majdnem úgy néz ki, mint amelyet leromboltak Afganisztánban, csak épp az alakja egy picit négyszögletes és nem ovális, de teljesen ugyanaz, ahogy a sziklába be van vájva. Afganisztánban a buddha, amit felrobbantottak, az álló buddha volt, amit itt megnézhetsz a videómban ebben. Itt pedig ülő buddhákat ábrázoltak. Most megpróbálunk bejutni a Tarat templomba, mert itt az egyik látogató mondta, hogy a nyitvatartási idő ellenére zárva van. Taráról azt kell tudni, hogy a buddhizmus egyik legfontosabb női alakja. Ő nem istennő a klasszikus értelemben, hanem az együttérzés, a védelem és a gyors segítségnek a megtestesítője. Így különösen szeretnék bejutni, de valami miatt úgy érzem, hogy ez nem fog sikerülni. Annak ellenére, hogy ki van írva, hogy nyitva. Meglátjuk. És nyitva van. Akkor ne.
cipőt nem. A cipőt nem kell levenni. Olvashatjuk, hogy Szkíta és Magyar Szentek temploma. Nemród aranykertje. Az a teljes elnevezése ennek a templomnak. Védőszentjei Nemród király, Attila és Kőrösi Csoma Sándor. A nyugati világ megvalósultja. Jelenleg 8 tyúpa építése zajlik Taron, közülük 2 már elkészült, és ezek rituálisan fel is vannak töltve. Az itt látható szent szövegek, mantrák, rituális tárgyak, felajánlások, valamint drága kövek, bár azokról nem bizonyosodtam meg, és egyéb értékek a sztjúpák belső feltöltéséhez készülnek. A tárgyak elő vannak készítve, szortírozva, majd sorrendben kerülnek elhelyezésre, ahogy a további sztjúpák felépülnek és elérkezik a feltöltés ideje. Lesz a 8. Itt Attila és Árpád-házi királyok családfája látható. Ugye pendrive-ról kéne bejátszani, csak ugye ő lesz a Sakyamuni Buddha, a Siddhartha hercegből lesz a Sakyamuni Buddha, és az már a nirvánába való távozása. És akkor közte van 6, mondjuk úgy, hogy nemes cselekedet. Jó? Tehát megvilágosodik. Igen. Akkor van egy az anyukájának, mert ugye az meghal a szülés után. Akkor hogy van? Megvilágosodik anyuka, elkezdi tanítani a buddhista tanításokat, kibékíti a szerzeteseket, akik összevesztek. Fogalmam sincs. De elindítom a slideshow-t, jó? Ha van egy 2 perce, elindítom. De olyan fontos. Jó, oké, kibékíti a szerzeteseket, meghosszabbítja az életét 3 hónappal, mert egy tanítványa arra kérte, nem tudom ki volt ez a barom, én nem 3 évet kértem. Ne, 3 hónap. 3 év. Igen, akkor ez a hosszú élet. Valami, jó? Tehát kb. Így nekem így ennyi maradt meg így az agyamban. Megnézhetjük azt. Slideshow. Elindítom. Na jó, akkor mehet? Igen, mehet. Szóval ez a 8 tyúpa épül most Taron. Úgy láttam, 2 van már kész, ugye? Igen, 2-es és a 4-es. Karma. Lótuszvirág. Ez lesz az első lótuszvirág sztjúpa. Siddhartha. Bodhgayában.
Most jön az utolsó. Nem 6. Ja, 8. Megbékélés tyúpája. A lépcső 8 szöglet, 8 sarokba és 8 oldalra. Így jó lesz? Mindeneken diadalmas tyúpa. Aha. Körkörösek. Hát minden tyúpa más. Parinirvana. Ez az tyúpa jelzi. Nincsenek rajta lépcsők. Érdemdús. Ezeket Igen. imatekercsnek hívják. Jó? Igen. Őket imatekercs. Ami ott felül van, az a piros és aranyszín a teteje, az mind cacának hívják. Igen. És ezekben a dobozokban pedig valójában a Buddha tanításai vannak, ugye papírlapok, és ugye ez be van csomagolva. És akkor ezeket töltik meg, a stupákat valójában. Ez nagyszerű, nagyon érdekes. A stupának a mindenféléje itt van. Stupába kerülnek. Ó. Igen. És az elkészült 2-ben már benn vannak ezek? Így van, hát már csak 3-3 Igen, lát, igen, ugye igen. 4 volt, sárgába becsomizva. Csak oda most beraktak egy plusz szobrot, de az nem kerül be a stupába. Köszönjük. A lépcsőn. Van itt még egy templom a parkban, ami egész tavaszig le van zárva, mert jelenleg a magyar láma és egyes kiválasztott tagok 4 havi elvonulást tartanak, és sajnos azt most nem tudjuk megnézni, így mindenféleképpen vissza fog kelleni jönni, és majd akkor azt bepótoljuk. Itt látható a Tara templom, amit most néztünk meg. A háttérben látható az, ahol jelenleg tart az elvonulás. Kőrösi Csoma Sándor fából készült szobra, és ott, ahol elmentünk érkezéskor, a 8 tyúpából a 2. A buddhizmus lehet, hogy nem az én utam, de nyugalma és tudatossága mindenképp elgondolkodtató. Ha tetszett a videóm, akkor kérlek lájkold, hype-old, és ne felejts el feliratkozni, hogy ne maradj el a következő tartalmaimról.